Üdvözlöm, dr. Harmony vagyok, a laborvizsgálatok szakértője. A hajhullás komplex vizsgálat abban segít, hogy megtaláljuk a hajhullás valódi okát. Ne csak a tünetet kezeljük, hanem a kiváltó tényezőt is, hiszen a hajhullás mögött állhat hormonális probléma, vitaminhiány, autoimmunbetegség, vagy akár pajzsmirigyrendellenesség is. A vizsgálatcsomag széles körű képet ad. Vérkép és gyulladásjelzők kimutatják a vérszegénységet, fertőzéseket vagy rejtett gyulladásokat. Vas, ferritin és vaskötő kapacitás. Feltárják, van-e vashiány, ami a hajhullás egyik leggyakoribb oka. Májfunkció és B12 vitamin. Az anyagcsere és a vérképzés szempontjából nélkülözhetetlen mutatók. Hormonvizsgálatok. Tesztoszteron és pajzsmirigy hormonok, amelyek egyensúlyzavara gyakran vezet hajritkuláshoz. Autoimmun szűrések. ENE és anti-TPO tesztek, amelyek kimutatják, ha az immunrendszer a saját szövetek ellen fordul. A gluténérzékenység is felszívódási zavarokat okozhat, így közvetve hajhulláshoz is vezethet. A hajhullás komplex azoknak ajánlott, akik tartós vagy fokozódó hajhullást tapasztalnak, hormonális vagy pajzsmirigy problémára gyanakodnak, vagy szeretnék tudni, vitamin és ásványi anyaghiány, esetleg autoimmun folyamat áll-e a háttérben. Köszönöm, hogy megnézte a videómat. Szakértő csapatunk már várja Önt. Foglaljon időpontot most, és induljunk el együtt egészségének visszaszerzésének és megőrzésének útján.